Nem tudja valaki, hogy ki védte meg Európát? Megvédtük az országot, megvédtük Európát. Ki védte meg Európát a tömeges bevándorlástól? Magyarország megvédte saját magát, és magával együtt Európát a migráns áradattal és invázióval szemben. Ez nekünk 260-270 milliárd forintunkba került. Ebből egy mogyorónyi összeget térített meg az Unió. Azt is mondhatnám, hogy az Unió addig ne beszéljen szolidaritásról, amíg a 250 milliárd forintot, amivel nekünk tartozik Európa megvédéséért, nem fizette ki. Szóval Orbán Viktor magyar miniszterelnök nemrég levelet írt Jean-Claude Junckernek, az Európai Bizottság elnökének. Ebben lényegében azt mondjuk, megvédtük Európát, tessék nekünk ezt kifizetni. Ez egy új dolog, pont az ellenkezője annak, amit korábban mondtunk. Akkor az volt a magyar álláspont, hogy a határvédelem nem az Unió dolga. To defend the borders inside the European Union, especially the Schengen outside border, is a national compulsory. It's a national obligation. It's not a common job. It's your job because you are a state. 2015 elejétől folyamatosan emelkedett a Magyarország déli határára érkező menekültek száma. Legsúlyosabb időszakban volt olyan hét, amikor egy nap 6-8-10 ezer ember is érkezett Szerbiából. Ha ma megkérdezik tőlem, hogy ma betartjuk a Schengeni kódexet 100%-ban, arra azt mondom, hogy be akarjuk tartani, mindenkit regisztrálunk, mindenkit elfogunk valahogyan, de nem tudom garantálni, hogy 175 kilométer hosszan nem ment át valaki, aki aztán később nem regisztrált, hanem eltűnt. Egy évvel a nagy menekült hullám és Orbán Viktor miniszterelnök nyilatkozata után Németh Szilárd fideszes alelnök már arról beszélt, hogy nem néhány, hanem egyenesen 220 000 külföldi mehetett át Magyarországon regisztráció nélkül. 170 000-et még tudtunk regisztrálni, az is óriási szám. Ebben is egyébként nagyon élen járunk Európában, és eminensen jártunk el, de 220 000 ember átgázolt rajtunk. Akik regisztráltak, jellemzően azok se akartak Magyarországon maradni. Kaotikus jelenetek alakultak ki a határokon, és Budapesten szeptember elejére tarthatatlanná vált a helyzet. Volt olyan nap, amikor a magyar kormány buszokkal vitette a korábban itt ragadt embereket nyugat felé. Arra az időszakra, amikor a magyar állam buszokkal, szervezettel, rendőrségi felügyelet mellett vitte a menekülteket, és közben több százezer embert, aki áthaladt az országon, nem regisztrált, elég nehéz azt mondani, hogy megvédtük Európát a tömeges bevándorlástól. A szerb határhoz érkező külföldiek miatt a kormány már 2015 nyarán elkezdett egy kerítésrendszert építeni. Az építkezés hónapokon át zajlott, végül 2015 őszének közepére sikerült lezárni a zöld határt, először Magyarország és Szerbia, aztán Magyarország és Horvátország között. Ez tehát az új időszámítás első napja menekültügyben. Röszkénél már a Sineknél nem lehet bejönni, az autópályát most lezárták, és a szerb oldalon több száz, és hát több ezer menekült van már itt a kerítés mentén. Magyar-horvát zöld határt éjféltől lezárjuk. A zöld határ lezárásának azonnal érzékelhető hatása lett. Egyik napról a másikra több ezerről szinte nullára esett vissza a Magyarországon elfogott illegális határátlépők száma. Magyarországra ugyan tényleg sokkal kevesebb külföldi jutott be 2015. októberre után, de erre az időszakra is elég nehéz ráhúzni, hogy megvédtük volna Európát. Az EU-s határvédelmi ügynökség a Frontex jelentéséből kiderül, hogy a határ lezárásával egyszerűen megváltoztattuk a migráció útvonalát. Míg Magyarországon töredékére csökkent a nyomás, addig Horvátországban és Szlovéniában sokszorosára emelkedett. 2015 végén senki sem tette fel a kezét, hogy felépült a magyar kerítés, akkor ők inkább nem jönnek Európába. Egyszerűen Horvátország és Szlovénia felé mentek tovább. 2016 elején viszont tényleg nagyot változott a közel-kelet felől Európába tartó migráció. Ha megnézzük az ENSZ menekültügyi főbiztosságának az adatait, azt fogjuk látni, hogy 2016 márciusában mintha elvágták volna az egészet. Lehet, hogy addigra ért be a magyar kerítés hatása. Sokan az Európai Unió és Törökország megállapodásában látják a 2016-os változások legfőbb okát. The days of irregular migration to Europe are over. A közel-keletről érkező menekültek jelentős része Törökországon keresztül jut el Európába, több millió szír él náluk menekülttáborokban. A 2016-ban kötött megállapodás értelmében a törökök március végétől aktívan elkezdték visszafogni az embereket. Érdemes akkor most még egyszer megnézni az ENSZ adatait és eldönteni, hogy 2016 után Magyarország védje meg az Uniót a közel-kelet felől érkező tömeges bevándorlástól, vagy esetleg a törökök. A magyar kormány egyik legfontosabb érve a migrációval kapcsolatban, hogy a külföldiek terrorizmust hoznak magukkal. A migráció a terrorizmus trójai falova. Orbán Viktor 2015 végén a Politikónak egyenesen azt mondta, minden terrorista migráns, csak az a kérdés, hogy mikor vándoroltak be az Európai Unióba. A kormánypropaganda 2015 eleje óta másról sem szól, mint hogy ezt az üzenetet súlykolja.
A migránsok egyenlőek a terroristákkal. Magyarország viszont nem csak a külföldről érkező embertömegek, de sajnos a terroristák megállításában sem jeleskedett. 2015-ben Magyarországon átjutott Szíriából Franciaországba Salah Abdeslam és terrorsejtjének több tagja, akik aztán 2015 novemberében 130 halálos áldozatot követelő véres merényletsorozatot hajtottak végre Párizsban. Abdeslam és a társai a menekültek közé vegyülve nem csak hogy áthaladtak Magyarországon, nálunk szerezték be például azokat az anonim SIM-kártyákat is, amiket a terrorakcióiknál felhasználtak. Mindenről a magyar hatóságoknak fogalma sem volt, míg a párizsi támadások után egy külföldi titkosszolgálat nem figyelmeztette őket, hogy az egyik terroristánál magyar SIM-kártyát találtak. Az állami propaganda viszont valami más tartott fontosnak Abdeslamék ügyében. A bevándorlóbarát civil aktivisták segítettek Salah Abdeslamnak. A Magyar Idők egyenesen azt állította, hogy az egyik migránsokat segítő civil szervezet aktivistája még azt is megengedte Salah Abdeslamnak, hogy több napot az ő lakásában töltsön el. A civil aktivistáknak olyanokról kellett volna megállapítaniuk, hogy az iszlám állam emberei, akiket az ezért fizetett magyar elhárítás sem azonosított terroristaként, és akiket simán átengedtek többször is az országon. Mindezek alapján nem egyértelmű, hogy pontosan mire gondol a Fidesz, amikor arról beszélnek, hogy mi magyarok védtük meg Európát. Arra, amikor tömegesen engedtünk át embereket nyugat felé, köztük sajnos terroristákat is, vagy arra, amikor a többi tagállamra toltuk a problémát.